Sziasztok srácok, én Jani vagyok, és ez itt egy gyors kis tutorial lesz a Vegas Pro-nak a telepítéséről. Linket a leírásban adok. Mikor letöltjük torrentről, ez jelenik meg. Itt rákattintunk, hogy Vegas Pro 11, futtatás. Itt ki lehet választani a nyelveket, hát angol. Itt két menüpontot találunk. Az egyik az, hogy az első, ez, hogy ő letölti a legújabb verziót. Ez meg, hogy ő fölrakja a mostani verziót, amit letöltöttünk. Azt így bepipáljuk. Itt elfogadjuk, ugyebár itt ki tudjuk választani, hogy hova rakja, és ez azt jelenti, hogy egy kis ikont rak ki az asztal. Ez pipa. Insta. Ez nem fog olyan sokáig tartani. Megvan akkor, ugyebár itt kiadja ezt, és itt az ikon. Reméljük, hogy finish, és rámegyünk erről Sony Vegas Pro Patch. Itt három kis ikont láthatunk, és Crack Me felirat. Rámegyünk erre a csapóra, és megkeressük róla. Raktuk a Sony Vegas, nekem most helyileg ez szép programfájlok. Sony, hiszen így Sony. Oké. Most rámegyünk erre a plusz jelre, aztán a Crack Me feliratra. Ez is még nem fog sok időt elvenni az időnkből, hamar meg lesz ez a telepítés is. Hál' Istennek, ezekkel nem kell sokat törődni. Most, hogy kész van, kérő, hogy Enjoy, és X, rámegyünk a Vegas Pro 11-re. Félrehúzzuk. Igen. Futtatás, continue. Itt rámegyünk arra, hogy Vegas Pro 8 Series. Ezt kimásoljuk, ide rakjuk, és ezt az FW-t átadjuk T4-re. Tovább. Itt regisztrálódunk online és a számítógépünkön. Én a számítógépemen fogok regisztrálni. Itt ennyit elég beírni, ezt bepipáljuk és tovább. Itt csinálni fog egy ilyen kis fájlt, ami elmenti a regisztrációdat, de ezt aztán ki is lehet törölni. Reméljük, hogy tovább. Én ezt gyorsan ki is törlöm. Itt kell a második kód, ami ez lesz, és itt kimásoljuk. Befejezés, és föl is van rakva a Sony Vegas Pro-nak. Köszönöm, hogy megnéztél.